Cső, írjunk már egy dalt. Na jó, hát hazudtam, mert igazából már megírtam ezt a dalt. A legutóbbi EP-ben található, Take a Last Look címmel. Az EP egyébként január elején jött ki, és meghallgatható weblapomon. És hát most erről a dalról tervezek egy kicsit beszélni, illetve megmutatni dalszerzési, hangszerelési és felvételi szempontból. Ha érdekelnek az efféle kis háttérmunkák, akkor örülök, hogyha velem tartasz. Na szóval, milyen zenéről is van szó? Ilyen progresszív, rockos, metálos, átmenetű, kis ilyen dárkos hangulatú dalról. Amiben ugye nyilván lesznek overdrive gitárok, több sávban, több szólamban, aztán basszusgitár, géppel írt dobolni ezt sajnos nem tudok. És hát színezésképpen lesznek még akusztikus gitárok, szintik, még pedig klasszikus hangszínekkel, mint például Hammond, Mellotron, ja, ennyi. És lesz még benne ének is, kurva jó, vagy legalábbis olyasmi. Hát úgy terveztem, hogy itt az elején majd gagyarászok arról egy kicsit, hogy hogyan indult el a dal, hogyan született az első téma, mi itt lett, de igazából már fogalmam sincs. Valószínűleg volt a fejemben valamilyen alapötlet, ami valamikor beúszott szépen, vagy csak tudom, elkezdtem játszani gitáron és úgy született, már tényleg nem emlékszem. Hát eléggé tudattalanul működik már ez a dolog, szerencsére, legalább így ki tudom szűrni ezeket a háttér intellektuális dolgokat, hogy milyen hang, nem, milyen akkordmenet, milyen skálák, mit tudom, tehát ugye nyilván ezeknek is megvan a maguk ideje, tehát a gyakorlási fázisokban, az elemzésekben ezek szépen be tudnak kivódni, ezekkel lehet kísérletezni, gyakorolni őket, de hát ugye dalírásnál már érdemes ezeket szépen félretenni, és inkább ilyen intuícióra hagyatkozni. Azt is mondhatnám akár, hogy a zene az saját magát írja, ugye felbukkan valamikor egy ötlet, fene tudja, hogy hogyan, mikor, miért pont olyan ötlet, amilyen. Én csak itt eljátszadozom vele, írok hozzá dobokat, felveszem a gitárokat, visszahallgatom, aztán a többi szólam, meg a többi hangszer az már szépen így adódik, meg adja magát. Hogyha jönnek ugye a következő témák, akkor itt az első téma alaphangulata az már önmagától szépen szövi tovább a többi témát. Úgyhogy nálam gyakorlatilag így működik egy dalszerzés. Mondhatnám azt, hogy ezt én írom, meg ez az én zeném, de hát valójában csak itt asszisztálok hozzá. Sokkal mélyen, meg sokkal szövevényesebb dolgok történnek itt a háttérben. Nagyon érdekes folyamat, én szeretem megfigyelni, figyeljétek meg majd ti is, hogyha írtok egy dalt. Hogyha valaki valami szépet ír róla, akkor annak nagyon örülök, hogy meghallgatta, de hát ez egy érdekes dolog. Na jó, elég a sok pofázásból, majd végén még azt hiszitek, hogy valami Superman vagyok, mint ez a fickó, aki a vizen járkált. Hogy hívták? Segíts már. Na mindegy. Jöhet az első téma? Jó, hogy jöhet, ezért vagyunk itt. Drop D-s hangolásban vagyunk, tehát az E-húrt leeresztettük D-be, és ez ugye eleve determinál egyfajta hangzást, hiszen az üres húrokkal együtt egy Open D hangolást nyertünk, aminél azért jóval sejtelmesebb hangzással gondoltam itt már is a dal elején, úgyhogy behoztam egy színező hangot, nagyon szeretem ezeket a mól-6-os akkord hangzásokat. Tök jó szól, úgyhogy ezt alkalmaztam itt az első riffben is. Itt volt néhány ismétlés, illetve egy ilyen felpörgés a végén, amit aztán ugye tovább kell valamerre vezetnünk, hogy nehogy már is beleragadjunk itt az elején egy gödörbe. Úgy gondoltam, jó lesz itt egy ilyen kis dallamosabb, oktávosabb riffecske. Csupa kis terc, ami egy szűkített akkordot fest le. Megmaradt tehát ez a sejtelmes kis hangulat. 7-8-as ez a második riff, ez nem volt szándékos, csak egyszerűen így alakult. Ezt aztán visszavezetem, vagy visszaültetem az első riffbe egy kis variálással. Kettő koncepció is volt már is az elején. Az egyik az, hogy ebben a témában, illetve ebben a dalban kivételesen ne legyen egy hangnemváltás se, tehát ez végig D-mollban lesz. Ez is egyfajta kihívás, hogy így kell egy izgalmas dalt összehozni, hogy nem válthatunk hangnemet. A másik koncepció pedig a hangzásra vonatkozott, a gitár soundra. Próbáltam minél kevesebb gaint használni, illetve minél kráncsosabb hangszínt kialakítani. Ez egyfajta utalás a 70-es évek korszakára, ott nagyon hasonló kis gitárhangzások voltak. Na hát körülbelül így néz ki az első téma, váza, amit most még fel kellene egy kicsit turbóznom, azaz meg kell hangszerelnem ahhoz, hogy tényleg át tudjam adni azt a hangulatot, amit valójában szeretnék. Ehhez ugye egyrészt több overdrive gitár szólamot és sávot is fölvettem, ugye ezt a rock metal zenében úgy szokták, hogy megduplázó felveszik és képanorámázzák,
oldalra valamilyen százalékokban. Ezen kívül lesz még egy akusztikus gitáros és bontogatós rész, ami szintén tovább növeli majd ezt az atmoszférát. És mivel ez tényleg egy ilyen bevezető riff, ezért a basszusgitárnak is egy saját szólamot tervezek, illetve ezen kívül színez majd még a Hammond orgona is. Na hát mivel maga a gitár riff, illetve a lábdob együttese meghatároz egy alaplüktetést, ezt a basszusgitárnak is követnie kell majd. Kukacsi most rá a második téma két gitárszólamára, ugye az első az ezt játsza. Itt elég sokáig szól ez a cis hang, úgyhogy a másik gitárnak van lehetősége egy kicsit színezni. Mivel ez egy ilyen 5. fokú domináns akkord, itt lehetőség van ilyen alterációkra, itt most egy bővített akkordot játszottam ki konkrétan. A második részben, ahol az első gitár szűkített részt játszik, ott pedig szűkített akkordokkal jöttem le a második gitár részben. Így szól együtt a kettő gitár. És last but not least, nyakon öntöttem még a főriffünket egy kis akusztikus öntettel. Hallgassuk meg egybe is. Mert főzni jó? Főzzetek ti is. És most következik a verze és a refrén, hiszen klasszikus dalszerkezetről van szó, amit egyébként az első téma után ilyen túl direktnek, túl hirtelennek találtam, úgyhogy még azért be kellett közé szúrnom egy ilyen kis felvezető, kis bontogatós részt. Úgyhogy ezek a felfokozások egyébként mindig tök jó lehetőségek, hogyha éppen nincsen ötletetek egy témaváltásnál, akkor ki lehet próbálni ezt is. Jön tehát a verze, ahol egyébként van számomra egy ilyen kis Gojira hangulat, nem tudom, ez nektek feltűnik-e, főleg amikor az énekkel uniszónóban bejön ez a rész. Szeretem az ilyen kis utalgatásokat. Hát a refrénben hasonlóképpen ilyen két szólamú overdrive gitárpáros van. Az első gitárszólam az alapakkordokat játsza alá. A második szólam pedig így felelget rá. Felettébb királyság, megvan a bevezető témánk, illetve a verze és a refrén, ráadásul ez duplán, úgyhogy most már jöhet a középrész, ahol a kedvünkre elvetemülhetünk. Ide egy instrumentális részt terveztem, mi mást, amit én szeretek így megküldeni. A lájtosabb overdrive hangzásnak van egy olyan előnye is, hogy sokkal jobban ki tudjuk vele emelni a zenei dinamikát, tehát bizonyos hangokat vagy részeket vissza tudunk fogni, másokat pedig jobban ki tudunk hangsúlyozni. Itt tehát nem lesz végén egyforma, kiegyenlített, kompresszált hangzásunk, hanem a dinamikák sokkal jobban meg tudnak majd jelenni. Hát így jártam el a következő témánál is, ahol az egyik részben piliszkálunk, a másik részben odabaszunk. Aztán megint piliszkálunk, megint odabaszunk. Nézzük, hogy szól ez.
megint. Van egyáltalán olyan szó, hogy biliszkálás? Az ezt követő témában meg akartam hívni Adam Jones-t a túlgitáros etek kis vendégszereplésre, de sajnos nem vállalta, azt mondta, hogy hát sokat kellene még ezt gyakorolnia, meg így úgy. Hát mondom, jó van, ha már így alakult, akkor megpróbálok én kitalálni valami túlosat. És hát hova a fenébe lehetne még mindezt fokozni, hanem egy kicsattanó egészségű gitárszólóba. Köző módon még az énektémákat is magamra vállaltam, lehet, hogy nem kellett volna, mégis nincs rossz hangom, csak szokni kell. Egyébként egy-két effektel viszonylag csodákat lehet tenni, tettem rá reverbet, kórust, equalizert, meg ilyesmiket. Nem tudom pontosan mi a bevett protokolla az énekeffektezésnél, csak úgy érzésre mentem. Meg hát próbáltam több szólongó énektémákat kialakítani, főleg a refréneknél, hogy legyen egy kicsit erősebb a hatás. A szövegek pedig egy ilyen érzést vagy hangulatot próbálnak lefesteni. Ebben a témában például, mi is van ebben? Ja igen, egy ilyen posztapokaliptikus témáról van szó. Mondjuk, hogy történt valami a világban, valamilyen katasztrófa, vagy legalábbis azon a helyen, ahol a történetben szereplők élnek, és valamiért el kell hagyniuk ezt a helyet. És hát ezeket az érzéseket és hangulatokat próbáltam egy pillanatnyi képen megfogalmazni. De egyébként átvitt értelemben ilyen kapcsolati vagy párkapcsolati dolognak is értelmezhető, kinek mi a hobbija. A különböző témák között most persze attól eltekintve, hogy azonos hangnemben van végig a dal, több ilyen kis kohéziós, egymásra utalgató rész is található, például a refrén és a gitárszólóban vannak azonos dallamkák, hallgassuk csak. We have to learn to survive again, tower waiting for release. Vagy itt a végén. Tower waiting for release. Van még egy jó hírem, az énekléstől megkímélek titeket, és egyébként minden további mástól is. Köszi, hogy megnéztétek ezt a kis adáskát, és találkozzunk legközelebb is. Ciao.